Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, aki szereti a jégkorongot, figyeljen most nagyon több szempontból is. Egyrészt, mert nagyszerű vendégünk van, Gebei Péter, aki 56-szoros válogatott jégkorongozó, másrészt pedig az MIS játékvezetők fejlesztéséért felelős vezetője, és egy olyan tábor fog hamarosan megvalósulni Magyarországon, ami egyrészt fantasztikus, másrészt azért döntően neked is, illetve a te kapcsolataidnak is köszönhető. Szóval mondd el, hogy miről van szó. Üdvözlöm is kedves nézőket. Igen, egy olyan tábort szervezek, ami igazából az egyik álmom volt, amikor elkezdtem jégkorongjátékot vezetni, hogy mindig irigykedtem a tengeren túli kollégákról, hogy nekik nyáron mindig vannak olyan lehetőségek, hogy elmenjenek, fejleszték magukat, és egy kicsit ahhoz hasonlítanám, amikor a pecások vagy mindenkinek megvannak azok a kis csoportjaik, vagy szívesen tölti együtt esetleg a nyáron a szabad idejét, és beszélgetett az elmúlt szezonról. Nekünk ilyen Európában nem nagyon volt, csak edzőtáborok voltak, mindig szezon elején kötelező edzőtábor, és speciális képzéseink sosem voltak. És akkor ezen felbozdulva elindultam, hogy akkor, ha már szervezzük, akkor legyen a legjobb, és lejöjjenek el azok az úri emberek, akik ennek a szakmának a legnagyobbjai. És akkor így került szóba a tengeren túlról az NHL-nek a vezetői, és a tavalyi év alapján, tavalyi évben nekem szerencsém volt kimenni Buffalo-ba, ahol ennek a tábornak az eredeti tábor, az Expressure Combine-nak nevezett tábor, ahol az utolsó állomása van a játékvezetőknek, a több ezerből leszelektált játékvezetőknek a legjobb 100 játékvezető kerül be, és onnan választja ki az NHL a játékvezetőket. Ezt az 5 úri ember sikerült meghívni, akik ebbe a táborba szelektálják az utolsó kört. Mivel érveltél, hogy jöjjenek? Ide jöjjenek, és ezt csinálják? Nyilván mondhatnám azzal, hogy különböző érveink voltak a magyar jégkorong mellett, de ez így nem igaz konkrétan. Én azt gondolom, hogy inkább próbáltam a személyemet bevetni abban, és az éjszaka folyamán, hogy a magyar emberek nagyon vidámak tudnak lenni, és sokat tudnak hozzáadni az ő kalandjaikhoz itt Budapesten, ezért a feleségükkel együtt érkeznek majd mindenképpen. Először az országgal próbáltam érvelni, mert a magyar jégkoronggal nehéz lett volna egyébként. Annak ellenére, hogy most a csoportban vagyunk, sajnos ők azért legtöbbször a bajnokság színvonalát nézik, nem a válogatott színvonalat, hiszen a válogatott színvonal sokszor egy torszképet ad a helyi ligáról. Fel kellett térképezzük a helyi ligát, fel kellett térképezzük és minden adatot elküldeni a ligában zajló szabálytalanságokról, illetve azoknak a módszerével, ahogy mi dolgozunk, és miután mindenen átmentünk, és Budapestre gyönyörű képeket küldtünk, illetve azokra a helyszínekről, ahol vendégül próbáljuk látni őket. Egzotikussá tettétek ezt? Igen, próbáltuk egy kicsit még vonzóbbá tenni, azon kívül, hogy mennyire is a sport iránt elkötelezett urakról van szó, és így sikerült megfogni őket, hogy vállalták azt. Hangsúlyozva, hogy így öten ők Európában még nem jöttek át. Mindig azt szokták mondani, őket idézve, hogy ha valaki akar velünk dolgozni, jöjjön át, utazzon át ő hozzánk. Úgyhogy nagy szerencsénk, hogy így öten fölülnek a repülőre és eljönnek. És itt Európa közepén lesz majd egy találkozó, amire nagyon sokan kíváncsiak lesznek, de még egy kérdés, mielőtt ezt átbeszéljük. Te Európa több országában vezettél mérkőzéseket, világbajnokságon ott voltál, a KHL-ben ott voltál, nem is akármilyen pozícióban, vezető pozícióban. Mik azok a különbségek, a legfőbbek, csak néhány, ami ezeken a szinteken így szépen megy fölfelé, és eljut akár az NHL-ig? Nyilvánvalóan kell egy alapvető szabályismeret, ami nélkül nem indulhat el ez az emberek ezen. Vagy hát nem lenne rossz, ha ez így lenne. Így van. Ez nem lenne rossz, hogyha így lenne minden játékvezető szempontjából. Nyilván te sportot biztos találkoztál olyan, akinek nem volt meg a megfelelő szabályismerete. Innen indulunk, és nyilván következnek utána azok a skillek, a technikai korcsolyázás technika, a magasság egyébként nagyon fontos egy játékvezetőnél, a kiállás, a testtartás, és így megyünk föl, a ligák is már válogatnak, tehát hogy elmondtad nekem is a KHL-ben már meg, hogy milyen magassággal kell rendelkezni, egyáltalán az ember oda kerülhessen, hogy fújjon. És hát a szabályokban nagy szerencsénk van, hisz az elmúlt években egyesítették a szabályokat. Tehát ahogy beszélgettük műsor előtt még a kamerákon kívül, egy nagyon jó kérdést tettél föl, hogy ez egy pár évvel ezelőtt létrejöhetette volna ez a tábor. Ez a tábor most jöhet létre, mert 2 évvel ezelőtt változtatták meg a világon, egységesítették a szabállykönyvet, és így tudnak ők nekünk segítségünkre lenni, hogy azok az úri emberek, akik ezzel a szabályrendszerrel dolgoznak most már azért jó pár éve, és megelőzően több ezer NHL meccset lefújtak, most pedig ennek a ligának a vezetői tudják azokat a képességeket fejleszteni nálunk, amivel remélhetőleg majd egy következő lépésben egy magyar játékvezető is ott lehet abban a 100 között.
Az alapok nyilván meg lesznek mindenkinél, aki bejuthat a 60 közé, aki részt vehet ebben a táborban, de mi az, amit a regisztrációnál feltérképezett adatokkal meg tudtok nézni, illetve meg akartok nézni, illetve ami alapján kiválasztjátok ezeket a játékvezetőket? Itt, ahogy beszéltünk róla, nagyon fontos az, hogy milyen országnak a melyik ligájából érkezik, milyen szintű játékvezetőről beszélünk, megvan-e a nemzetközi licensze, megvannak-e azok a skilljei, ismétlen magamat megint, hogy milyen korcsázó tudással rendelkezik, hány kilós, milyen magas. Ezeket vegyük alapnak most, jó? És akkor a többit, amit rátesztek. Az angol nyelvtudás kiemelkedőnek kell lenni, hiszen ez a tábor végig angol nyelven fog lezajlani, és ezen kívül még kellenek azok az emberi tulajdonságok, pszichés tulajdonságok, hiszen ezek lesznek eléggé speciális tesztek is ezen belül. Táboron belül, ahol inkább a pszichével foglalkozunk, a játékosoknak a döntésmechanizmusával, a pulzusszámával, hogy milyen pulzussal tud meghozni egy döntést, illetve futás közben, illetve fizikális tesztek közben is milyen pulzusszám emelkedéssel kell neki dönteni. Ezeket mérjük. Most az alapoktól eltekintve, mi az szerinted, amit ez az 5 szakember a fejlesztésben hozzá tud tenni azoknak a bíróknak a fejlődéséhez, akik már egyébként is magas szinten művelik ezt a tevékenységet? És saját magamról mondanék egy jó példát, hogy amikor én azt gondoltam magamról, hogy már az A-csoport után készen állok arra, hogy a KHL-ben fújjak, akkor bejött egy úriember, és azt mondja, hogy igazából azon kívül, hogy nagy darab vagy, mert jól korcsázol, nem tud semmit erről a játékról. Házhoz mentél a pofonért? Igen. És akkor elkezdtek velem foglalkozni a tartással, a testbeszéddel, a kommunikációval, a játékosok, edzők közötti kommunikációval. Hogy kell felkészülni egy játékvezetőnek egy mérkőzésre, megnézni a csapatokat, hogy milyen taktikát játszanak, ne legyünk útban annak a taktikának, amit ők játszanak. Hol kezdted el komolyan venni ezt a dolgot? Tehát ugye nyilván, mikor mi elindulunk valahová, és azt gondoljuk, hogy a legjobbak vagyunk valamiben, akkor az elején így megrántjuk a vállunkat, hogy jó, hát nem tudnak ezek többet, mint mi. Hol volt ez a pont, amikor azt mondtad magadban, hogy ho-ho? Nekem igazából az alcsoportos világbajnokságon volt egy Norvégia-Svédország mérkőzés, amikor ez délben volt 12:30, és azt mondta, hogy na, megint kaptam egy olyan zárkapus meccs szinte, délbe kinéz jégkorongot, és kiszaladtunk ugye több tízezer ember elé a svéd-norvég mérkőzésen. Ott volt az a pillanat szerintem, amikor az ember már azt gondolja, hogy nagyon tud játékot vezetni, és egy kicsit úgy eltörpül azok mellett, a játékosok tudása mellett, és el kell kezdenie megtanulni azokkal a sztárokkal beszélni, kommunikálni, azokkal az edzőkkel együtt dolgozni, és azt gondolom, hogy még időbe jött az a pofon ahhoz, hogy az még ne legyen késő ahhoz, hogy esetleg megkapja ezt a szerződést, ami később már a KHL-t jelentette. Milyen területekről, a világ mely tájairól vannak jelentkezők erre a táborra döntően? A tábort 2 nappal ezelőtt nyitottuk meg, és az látható a regisztrációs felületen, vagy ahogy térképezzük különböző weboldalak segítségével, hogy honnan jelentkeznek, hogy gyakorlatilag a világ kinyitott erre a táborra, és nagyon sok érdeklődő van. Egyelőre azt kell mondanom, hogy nagyon sok a privát érdeklődő, mert valahogy azt érezni, hogy félnek attól, hogy megnyissa a regisztrációs felületet, mert azzal, hogy mi ezt az NHL logót használhatjuk, és az NHL emberei érkeznek ide, ezzel egy kicsit olyan... Szelektálják magukat saját magukat, és talán egy kicsit félelmet is keltettünk azokban a játékvezetőkben, akik amúgy jönnének, és én bátorítom őket, hogy jöjjenek, de nem egyszerű azért. Én azt gondolom, hogy mindenki próbálja helyén kezelni magát, ahogy az előbb erről beszélgettünk is, hogy kinek hol van az a szint, és hogy mer szintet lépni. Ebben a táborban azért egyelőre próbálnánk beletenni egy kis fun, egy kis vidámságot és egy kis olyan dolgokat, ami nem kimondottan és katonás rendben tartjuk az egész előadás sorozatot, de mindenképpen a játékvezetők elgondolkodtak rajta. Úgyhogy jó látni, hogy tényleg az világ nyitott erre és érdeklődik, és nagyon bízunk benne, hogy egyébként hogy ez csak egy első lépés annak, hogy mekkora érdeklődés van Európában erre. Az viszont egy nagyon pozitív dolog lehet, hogyha itt sokszínű lesz az a társaság, amelyik ebben a képzésben részt fog venni, mert hogy megy mindenfelé a híre, ugye? Gondolom ez egy törekvés lehet. Igen, így van, és hogy ami még nagyon fontos ebben, hogy olyan kapcsolatokat tudunk kialakítani egymással a játékvezetők, ami a szezon közben, ha valakinek felmerül egy kérdés, akkor azt privátban meg tudja kérdezni a kollégától. Nekem is nagyon sok ilyen kapcsolatom volt, amikor játékvezető voltam. Hogyha bennem megakadok valamiben, elbizonytalanodik valamivel az ember,
akkor utána a szezon közben a barátainak egy zárt térben fel tudja tenni ezeket a kérdéseket egy zárt online térben. Szenzációs lesz ez a tábor, azt gondolom, úgyhogy mindenképpen utána majd beszéljünk a tapasztalatokról, jó? Köszönöm szépen. Én is köszönöm, hogy eljöttél, önöknek pedig köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk. Nézzenek minket a továbbiakban is, rengeteg infó jön majd még a következő hónapokban. Viszontlátásra!